Sziasztok! Én Astron vagyok, ez egy Sky PvP szerver bemutató lenne, amiben Sky PvP-zni fogunk. Igen, és hát ebben a videóban szerintem zene lesz per pillanat. De inkább nem is Sky PvP-zni fogok, hanem megmutatom itt a spawnot. Nagyon szép. Jó? Szabályok, hát azt gondolom, hogy ez olyan tilos hackflood kérget, tilosat ugyanaz, adminisztratás, OP kérgetés, TGF nincs. Nos, jöjjünk át a rangokkal. A rangok játékpénzbe kerülnek. Ugye meg fogjuk kívánni, hogy Sky PvP rangok. Első rang, Elite, Ninja, Isten, Lovag, Sárkány. Elite $1600, Ninja $2300, Isten $4600, Lovag $6800, Sárkány $9100. Ezek itt a kitjei, Elitnek Elite kit, Ninjának Ninja kit, Istennek Isten kit, Lovagnak Lovag kit, Sárkánynak Sárkány kit. De itt van a tulaj. Ezt nem tudom megfegyelni. Igen. 51, manus, 52 manus. Elérhetőség, hát a Skype címünk az a skype.5mc.hu. Akkor menjünk is tovább. Ugye ez itt a Sky PvP spawnás, nem az rendes spawn, vannak a kitek levegőben, itt kajak, itt tag, itt van, azt hiszem mi az? Fakar, ingyen steak, és ez ilyen szimmetrikusan van megoldva. Hát ugyanez, itt ilyen szép ház, itt van ilyen kisbolt. Golden Apple $100, 5 darab. Ez azt mondja, hogy erőpoti, 2 darab $300. Egy Diamond Sword, az $800. Sky PvP jelszóval. Na. Jó van, itt vagyok. Jelszóváltás az a Chang Password jelszó, és a jelszó meg újra meg egy ilyen szép kis magyar cuccos. Akkor én most itt körbejárom a spawnot, szerintem. Nagyon szép, azért redstone craftos, attól függetlenül tök jó. De ma nem bírok elmenni. Nagyon jó map, ajánlatos, hogy gyertek föl, legfontosabb. És hát szerintem mint körbeérünk a videónak vége. Ezt itt még nem láttam. Ez itt egy reggelre váltás, estére váltás, és azért meg itt a eső elállítása. Nos, hát akkor ez itt a börtön, amit úgy tudunk ezen, hogy Perioil, jail, azt hiszem, hogy ez a jó, hát itt egy diszpotál kuka más néven, itt van egy ilyen egyenleges tábla, nekem most per pillanat, szerból, laggos a szerver most. Egyébként ez van az öndörládámban, ez a kis tudsz.
szerintem ennyi. Na mindegy. Itt meg egy ilyen kis jó HD és holografikus tud. De tök mindegy, mert szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok!